Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájából. Ma is hoztam nektek egy tökéletes kis csigát, el lehet készíteni, úgy, mint a pizzás csiga, ez is nagyon finom, hús nélküli, úgy kell gondolkodni, de viszont beleviszünk nagyon sok és nagyon finom medvehagymát. Itt a medvehagyma szezon, lehet sokféle érdekes ételt elkészíteni, akár pogácsába, akár csigába beletenni, nagyon kellemes, vagy éppen láttátok a tojássalátát, abba is fantasztikus. Mondom nektek az alapanyagokat, lisztet láthattok, mascarpone, tojást, vajat, sót, cukrot, tejet, élesztőt, van egy kicsi parmezán sajtunk, van egy félkemény lereszelt sajtunk, ez gouda jelen pillanatban, élesztő és maga a medvehagyma, ez egy olyan 90-100 g, tovább nem is igen kell spulnizni ebbe a receptbe, pontosan ehhez a liszt mennyiséghez képest. Medvehagymáról egy szó, nagyon hasznos és nem összekeverendő, van két olyan növény, amihez hasonlít, mind a kettő mérgező, ez a májusi gyöngyvirág, vagy éppen az őszi kikerics, tehát erre nagyon oda kell figyelni, mind a két növény nagyon mérgező, nagyon hasonlít a medvehagymához, tehát csak jó indulatból közlöm, hogy aki nem biztos benne, inkább ne szedje le, ha tudja, hogy medvehagyma, szedje le, most tele van az üzlet, tele vannak az üzletek, piacok, tehát bőségesen meg lehet vásárolni. Elkezdjük a receptet. Első lépésként, és mint látjátok, egy pici pohárba kihelyeztem az élesztőt. Ez egy jó 2,5 deka 25 g élesztő, egy ilyen fél kiló mennyiségű tésztához nem is kell több. Meglangyosítottam a tejet, egyszerűen egy nagyon picit rá fogok önteni, ennyi, nem is kell több. Hozzáteszek éppen egy nagyon pici cukrot, és több nem is kell a recepthez. Egyszerűen egy kis kanállal össze fogom keverni, ezt nagyon-nagyon sok videóban láthattátok, és körülbelül 3 perc alatt föl fog jönni az élesztő, lényegében dolgozhatunk is tovább. Tökéletes, és egy nagyon-nagyon pici lisztet rászólok a tetejére, ennyi az egész, nem is keverem el, ráteszem a kis ruhámat, így hagyjuk, addig hozom a birodalmi lépegetőt, és összekészítünk mindent. Mutatom nektek az élesztőt, gyönyörű szépen kiemelkedett, feljött, tovább nem is kell futtatni, tehát nem kell megvárni, még a ruhát, vagy épp a papírszalvétát eléri. Csináltam egy kis krátert ide a keverőtálba, a lisztet egy kicsit széttúltam, egyszerűen középre bele fogom engedni az élesztőt, pontosabban a felfutatott élesztőt, egy nagyon picit itt kikanalazzuk, minden cseppje kincs című fejezet, jöhet hozzá 3 darab tojásnak a sárgája, jöhet hozzá a maradék tejci, ami ismételten langyos, jöhet hozzá a puha vaj, amit kikocogtatunk belőle, tökéletes, belehelyezem a gépbe, elindítom, és lényegében egy fél perc múlva hozzádobom a sót. Eltelt egy 20-30 másodperc, jöhet hozzá a só, lényegében a legelső alkalommal is hozzá lehet ezt adni, úgy, hogy ne érintkezzen az élesztővel, teljesen mindegy, de így a legegészségesebb. Körülbelül hagyjuk a gépet dolgozni egy jó 8-10 percet, menet közben összevágom a medvehagymát. Egyetlen egy percre lekapcsoltam a gépet, amúgy a tésztának se kell sok. Mutatom nektek a medvehagymát, én hogy szoktam dolgozni vele, és mint látjátok, ebbe a kis kerámiába, a káposztás kerámiába, én leszoktam szedni a medvehagymának mindenképpen ezt a kis alsó filmrétegét, nem tudom mennyire kivehető, és egy szálat itt meg is hagytam nektek, hogy meg tudjam mutatni. Egyszerűen ezt a kis átlátszó filmréteget nézzétek meg, így lehúzom, természetesen alaposan meg van mosva, és e szerint fogom összevágni. Egy nagyon picit leszoktam csepegtetni, minél kevesebb nedvesség kerüljön a tésztába, pontosabban majd a mascarponéhoz. Na, ennyi az egész, megfogom, kettévágom, összecsomagolom, és lényegében, ami nagyon fontos, tehát én nem szoktam nagyon apróra összevágni, legyen egy kis tekintélye a tésztába, de mindjárt mutatom nektek, ilyen jó kis goromba állagra vágom össze.
Összevágtuk a medvehagymát, ennyi az egész, és nézzétek meg, mutatom szándékosan ezt a jó kis goromba állagot, jöhet hozzá a mascarponéhoz, és pár mozdulattal, ezt az első részt nagyon gyorsan elgyengítem, elkezdem összekeverni, és ebbe a formába fog hozzá menni a tésztához. Egy nagyon-nagyon kellemes ízhatást kapunk, és ugye, hogy most benne van a mascarponéba, így meggátoljuk azt is, hogy az illó olajak eltávozzanak, tehát egy kicsit le fogja zárni. Jöhet hozzá a többi, összekeverjük, és lassan kész is a tészta. Ebbe a pillanatban el is készült a tészta, nézzétek meg, egy nagyon szép selymes állagot kaptunk, egyszerűen le fogom kotorni a lapátról, a szerszámról leszedjük a tésztát, és már dolgozhatunk is vele. Egy nagyon pici darásliszt, ez azt jelenti, hogy rétesliszt, tudjátok, kiszórok, hogy ne ragadjon a táblához, egyszerűen kiveszem, nem is ragad semmi az oldalához már, és pár mozdulattal át fogom gyúrni, hoztam egy konyharuhát, le fogom takarni, és körülbelül egy a jó 20-25 percet itt fogom ruha alatt tartani, és utána nyilván nyújthatunk, kenhetünk, és tekerhetjük a csigát. Ennyi volt összesen, nézzétek meg, egy nagyon pici lisztovics alá, egy pici kis formázás, paskolás, kezit csókolom, a tetejére is jöhet épp egy nagyon pici konyharuha művek, nem sokára találkozunk. Eltelt körülbelül az idő, amiről beszéltem, megnézhetjük a tésztát, és mint látjátok, nagyon szépen elkezdett megkelni, de hangsúlyozom, nem kell túl, tehát ez is nagyon fontos. Egy nagyon pici lisztovics ismételten, egy nagyon picit alá is szórok, fontosabban áthúzogatom, és egyszerűen is nézzétek meg, puha az egész, elkezdem kigyújtani, nagyon szép hólyagos a tészta, lényegében egy 2-3 mm-esre fogom nyújtani, és valóban, mint említettem, jöhet a betöltés, és látjátok, elő van készülve, pontosabban előkészítettem a krémet, meg fogjuk kenni, jön egy kis parmezán rá, és jön a hűtőből ki a másik típusú sajt is, tökéletes lesz. A tésztával kapcsolatban, és nagyon gyorsan mutatom nektek, amikor úgy érzitek, hogy egy nagyon picit feszes a tészta, akkor alá lehet nyúlni, és egy úgymond fesztelenítést lehet csinálni, ki kell szellőztetni egy picit, meg kell emelni, és ismételten tudtok tovább dolgozni vele. Nézzétek meg, pillanatok alatt egy nagyot tudok nyújtani ismételten. Tökéletes. Itt már ki se kapcsoljuk a kamerát, ezt egy picit odébb tesszük, hogy legyen hely, és lényegében ennél jobban már nem is fogom nagyon kinyújtani. Itt még húzunk egyet rajta. Ugye az se jó, ha nagyon vékonyra húzzátok ki a tésztát, vagy nyújtjátok, akkor nagyon kellemetlen, nem lehet majd vele normálisan dolgozni. Ennyi az egész. Ezt odébb teszem, és itt a sarkokat egy nagyon picit nézzétek meg, kézzel ki is lehet húzni. Ennyi az egész. Jöhet a kencefice, elkezdem fölhordani a krémet, és lényegében jöhet a sajt rá. Ez pár pillanat alatt megvan. Medvehagymás krém nagyon szépen eldolgozva, jusson mindenhova, és lényegében teljesen fedje be a tésztát. Ha már ennyi anyaggal dolgozunk, akkor tényleg szépen úgy csináljuk, hogy mindent beterítsen. Tökéletes, léphetünk is tovább. Na most ezt nem fontos alkalmazni, én azért teszek bele parmezánt ebbe a finomságba, nagyon-nagyon kiemeli az ízeket, majd enyhén sós, tehát a mascarpone és keverékhez szándékosan nem tettem sót, mert ez a sajt bőségesen sós, tehát pontosan az egyenleg meg lesz. Jöhet rá, egyszerűen szépen el fogom osztani, egy 4-5 szórással föl fogom hordani, és jöhet a másik fajta sajt, és természetesen ebből is egy nagyon-nagyon picit meghagyok, hiszen a tetejére is fogunk rátenni. Tökéletes, és jöhetünk a másik sajttal szépen egyenletesen. Itt a jó 2/3 részét el fogom osztani, és természetesen amikor föl lesz csévélve, el lesz vágva, ebből is teszünk a tetejére. Elrendezgettem a sajtot rajta, hogy mindenhol egyenlően legyen nagyjából. Jöhet a fölcsévélés, semmi extra, úgy, mint a kakaós csigánál, a pizzás csigánál, a bolonyai csigánál, a kókuszos csigánál, amit mind láthattatok nálunk,
ugyanavval a szisztémával egyszerűen az első részt behajtjuk, és szépen óvatosan a kis dundi ujjaimmal elkezdem föltolni a tésztát. Ugye hát mondhatom, hogy tekerjük, én inkább tolom a tésztát előre, és majd mutatom is. És ugye itt is van jelentősége, hogy alá van lisztezve, ebből a kis darásliszttel, hiszen nem tapad oda nekünk. Tökéletes, el is indultunk vele. Na most miközben megyünk, és látjátok, itt jön ki a tészta, egy nagyon pici kis mozdulatokkal, lehet, hogy betakartam a kamerát, egyszerűen a tésztát meg fogom húzni, és akkor nincs az a baleset, hogy ugye így kimegy a tésztának a felső része. Tökéletes, nézzétek meg, csak tolom és nem feszítem. Itt megint jöhet egy pici tészta ki, hogy egyformára érkezzen. Túloldalt is megteszem. Teljesen patentó, és azonnal meg is vagyunk. Itt még egy nagyon pici igazítás a végén, csak hogy precízek legyünk. Az alsó része jön alulra, nyilvánvaló. Magam fele húzom egy nagyon picit, és hozom a daráslisztet. Egy nagyon picit meghintem, hogy tudjak normálisan vele dolgozni. Nézzétek meg, kész a kígyó, és nincs más hátra, mint hogy fölvágjuk. Egy nagyon picit odébb teszem, hogy még kényelmesebb legyen. Egy igazítás rajta, tökéletes, jöhet a fölvágás, és lényegében az első szeletet egy nagyon picit vastagabbra, de mutatom a többit, ez már egy ilyen átlagos szeletke lesz, így megy a sütőlemezre, ami egy papírral ki van bélelve, és nyilván még sütés előtt, még melegszik a sütő, kb. Egy olyan 15-20 percet így fogom hagyni, utána jöhet a kencefice, egy egész tojással kenünk, és jöhet mind a két sajtból még egy nagyon pici rá, akkor érkezünk vissza, és megmutatjuk nektek. Csodálatos, nézzétek meg, fantasztikus medvehagymás csiga. Dolgozhatunk tovább, és láttátok, ruha alatt pihentek a csigák, nagyon szépen elkezdtek megkelni, nincs más hátra, hoztam egy manipulátort, egy darab egész tojás, ebbe a tojásba nem teszek sót, hiszen parmezán sajt is kerül ismételten rá, elég sós, nincsen rá szükség. Egyszerűen pár mozdulattal, nem kell habosra verni, 10-15 ilyen kis mozdulattal egyszerűen nézzétek meg, föl fogom verni a tojglit, és lényegében ennyi volt az egész. Jöhet a kencefince ismét, kencefice, azt szerettem volna mondani. Na, és lényegében nézzétek meg, egyszerűen át fogom kenni a csigákat, nem számít, hogyha az oldalára lecsöpök, tökéletes, nézzétek meg, fantasztikus, nagyon-nagyon finom, aki próbálta tudja, aki nem, az meg próbálja ki, hiszen ebbe se fogtok csalódni, egy nagyon jó kis vendégváró, de hát bármilyen alkalomra tökéletes, és ameddig lehet kapni most friss medvehagymát, tényleg én csak ajánlom, hogy próbáljátok ki. Na, itt azonnal kész vagyok a kenéssel. Na, megint csak nem kapcsoljuk ki a kamerát, hogy meg tudjam mutatni nektek. És majd egy jó ötletet mondok is, pontosabban mutatom. Tudjátok, ha előre le van mondjuk reszelve a sajt, össze szokott tapadni, viszont egy ilyen száraz jellegű kis parmezánnal, ha össze van keverve, ez nem történik meg. Én most így tettem, olyan, mint amikor egy kis lisztet dobnátok bele, nézzétek meg, pedig már rég le van reszelve, és nem tud összetapadni. Na, ennyi az egész, épp egy nagyon pici kupac a tetejére, kezit csókolom, vagy éppen ki mennyit szeretne, nem kell túlspilázni, ennyi az egész. Ahogy megraktam az első fordulót, már viszem is be a sütőbe, és lényegében, hogy ez ne kelljen mondjuk túl, ezt egy nagyon picit hűvösebb helyre elteszem, gyönyörű szépen tűzpirosan meg fogjuk sütni, de mutatom nektek idejébe. Na, itt ezzel végeztem, a másikat mindjárt elkészítem, ezt idébb húzom, és megyünk a sütibe. Alulról a harmadik polc, kezig csókolom, mutatjuk, amikor megsült. Jöhet ki az első csigaforduló, mutatom nektek. Gyönyörű szépek lettek 220 fokon, egy olyan 25 percig sültek alsó-felső módozatba, alulról fölfele haladva a harmadik polcon. Hát fantasztikus a végeredmény, és ha kipróbáljátok, nektek is ilyen lesz, hát össze lehet hasonlítani. Gyönyörű szépen megnőtek, jön a következő tepsi,
és mutatom nektek itt már a konkrét végeredményt. Kisült a második csigánk is, és ebbe a helyzetbe meg is tudom mutatni nektek a konkrét végeredményt. Ez még egy picit meleg, ez egy kicsivel jobban megkült már. Tökéletes az állag vajpuha tészta, nagyon finom a töltelék. Amikor jön a medvehagyma szezonja, általában most vagy pogácsa formába, vagy csiga formába mindig elkészítjük, hiszen nagyon-nagyon finom. Egy kis ötlet nektek, úgy szintén nagyon sok tésztánál beszélek a fagyasztásról, ezt is föltekeritek, megvágjátok, nem kell kelni hagyni, szétpakoljátok tálcán be a mélyhűtőbe, amikor megfagytak a korongok, egy zacskóba összeöntitek őket, tehát ne ragadjanak össze, ez a lényeg, azért kell külön pakolni, összeborítjátok egy zacskóba, na jó, a borítás durva, szépen kicsi kezetekkel összeteszitek egy zacskóba, amikor szükség van rá, kiveszitek, akár lehet egy ilyen előkelesztés a sütőbe, beteszitek egy olyan 50 fokra, minél hamarabb olvadjon föl, szépen meg fog kelni, egy kenés, egy pici sajt, kezi csókolom, mehet a teljes hőfokon sülni, tehát előre is lehet készülni, mert ugye hát medvehagyma nem mindig van, de így viszont be tudtok tárazni belőle. Láthatjátok a végeredményt, én azt mondom, csudaszép, csudafinom, nagyon kellemes hagymás illatok vannak, egyet szét is kapok a kedvetekért, nézzétek meg, hát erről többet nem is kell beszélnem, vajpuha, lágy az egész, rettentő sok hagyma van benne, medvehagyma, de ugye ez nem túlzó, ez nem olyan, mint a telepakolnám lilahagymával. Nagyon-nagyon finom, mielőtt kikapcsolnám a kamerát, ezt én be is tolom. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagy jó egészséggel, remélem ismét egy jó ötletet hoztunk, akár hétvégére, hétköznapokra, ünnepekre, vendégváróba, buliba, tökéletes mutatvány. Szavaztok jó egészséget és jó étvágyat hozzá! Csodálatos!